Hát igen. Na jó. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt a legújabb videó. Godzillát fogjuk most elemezni, nem húzom tovább a szót, mert lehet, hogy így is elég hosszú lesz ez a videó, hogy meglátjuk. Kezdjünk is bele. I can swallow a bottle of alcohol in a feel like Godzilla. Better hit the deck like the Cardilla. El is érkeztünk az első sorunkhoz. A Hit the Deck az egy kártyajáték, illetve a Blackjack, ami szintén egy kártyajáték. Ott a Hit the Deck, tehát amikor így megütöd az asztalt, tulajdonképpen az azt jelenti, hogy kérsz még lapot, illetve a Card Dealer az az osztó. My whole squad's in here walking around the party, a cross between a zombie apocalypse and Bobby the Brain Heenan, which is probably the same reason I wrestle with Mania Shady's and Nem lesz egyszerű ez a szám. Szóval a WrestleMania az egy birkózó, a legnagyobb birkózó esemény tulajdonképpen. Ugye itt ott említő, hogy same reason I wrestle with Mania, tehát a WrestleMania, illetve a mániájával küzd, tehát a bipoláris rendellenességével tulajdonképpen, ugye Slim Shady meg Eminem között ez a jelenség, illetve a zombi apokalipszis, ami még egy érdekes dolog, hogy itt előtte mondja, hogy a haverjai, tehát My Whole Squad, a gengje tulajdonképpen, a bandája úgy sétál ezen a partin, mint egy zombi apokalipszisben a zombik, akik agyat esznek egyébként, és itt Bobby Heenant megemlíti, aki más néven a The Brain-ként volt ismert a WrestleMania-ban és a birkózás világában. A The Brain pedig agyat jelent, amit a zombik esznek, szóval úgy dölöngélnek a partin a haverjai, mint a zombik, ahogy mennek. Sleep on az azt jelenti, hogy így alábecsülni, túlnézni rajta, nem észrevenni, stb. Ez pedig azzal hozza összefüggésbe, hogy sleep on, mint konkrét alvás a sleep. Az insomnia az egy ilyen alvászavar tulajdonképpen, és itt különböző alvászavarral, vagy alvás nehezítő tényezőkkel rukkal elő, ami nem. Például az ADHD, ami hiperaktivitást jelent, illetve a hydroxycut, ami pedig egy ilyen sok koffein tartalmazó, hát edzésre, fogyásra alkalmazandó szer. Pez de Carvassier, az pedig Busta Rhymes-nak egy 2001-es száma. Hát igen, elérkeztünk egy újabb csodához. In AA with an AK. Az AA, az AA, az anonim alkoholistákat jelenti, ami azért is fontos, mivel Eminem már több mint 16 éve idén, április 20-án ünnepli a józansági évfordulóját, már 16 éve józan. Az anonim alkoholistákat ezért említi meg, az AK pedig az AK-47-es, más néven Kalasnyikov orosz gépfegyverre utal, ami lehet, hogy csak egy nagyon nagy véletlen, de körülbelül 10 golyót lő ki per másodperc, Eminemnek pedig a Godzillában szereplő a hírhedt gyors verze 10,65 század szótag per másodperc, tehát körülbelül ugyanolyan gyorsan rappel Eminem, mint ahogy egy Kalasnyikov gépfegyverből jönnek a golyók. This beat is cray cray ray j h a h a h a laughing all the way to the bank. I spray flames they cannot tame or placate the Elnézést, hogy félbe kell vágjam a refrén, de itt még van mit elemeznünk. Szóval, this beat is cray cray, tehát crazy. Igazából azt jelenti, hogy cray cray, őrült a beat, nagyon jó a beat, ebbe semmi extra nincs. Kivéve az, hogy utána megemlíti Rage-ét, tehát tulajdonképpen leőrült ez a Rage-ét, illetve utána később ki is neveti, tehát H-A-H-A-H-A, tehát ha-ha-ha-ha, ezt betűzi. Rage-nek voltak interjúi, nagyon sok fasságot mondott, igazából ezért őrült ez itt, hogy laughing all the way to the bank, az pedig azt is jelenti, hogy nagyon sok könnyű pénz, röhögve mész fel a bankig, nem zavar senki, nagyon könnyen megszerzel nagyon sok pénzt. Ezt már Eminem használta 2013-ban a Rhyme or Reason című számában. Az Ice Road Truckers pedig a History Channel-en egy műsor, illetve a Moonshine az egyfajta alkohol, amit a közhiedelem, illetve a sztereotípia szerint a kamionsofőrök isznak.
Shoutoutolja Slick Ricket és Onyxot, hip-hop szférának nagy alakjai. A Lick the Balls pedig egy Slick Rick szám 1988-ból. Crystal Ball az 3,5 g metamfetamint is jelenthet, így egészen pontosan, illetve mint kristálygömb, amiben a jövőt szokták látni az ilyen jövőben ízű emberek. Ezért is kérdezi még utána, hogy will I still like be this tomorrow? Tehát a jövőjével kapcsolatosan kérdez. Kicsit visszatekerem, hogy a következő sort is értessük. Szóval a Whisper Doll, Voices Whisper. A Whisper Doll egy skizofrénia és bipoláris rendellenesség elleni gyógyszer, ami Slim Shady-re utal, a Voices Whisper, hogy suttognak neki a hangok a fejében, nyilván ez szintén a bipoláris rendellenességgel kapcsolatos. Screw off, az is jelenti, hogy valakit elküldesz a faszba, tehát ez egy kurvának azt mondja, hogy menjen a faszba, illetve a vodka kupakját, ahogy lecsavarja, azt is jelenti, hogy screw off, valamint a screw az egy alkoholos italoknál használatos kifejezés, amikor keversz két különböző dolgot, illetve a fifth of vodka az a Stanben való szövegre utal. I'm in the car right now. I'm doing 90 on the freeway. Hey Slim, I drank a fifth of... You dare me to drive? You know the song by Phil Collins, In the Air of the Night? You get in my way, I'ma feed you to the monster. I'm normal during the day, but at night turn to a monster. When the moon shines like ice road truckers, I look like a villain out of those blockbusters. Till the fire spit a monster. Blood on the dance on the Louis V carpet. Fire, till the fire. Set trip kifejezés arra, hogy így bandán belül bajt keversz, úgymond. Valamint a trip, mint utazás, vakáció értendő itt, ezért is mondja utána, hogy vacation plans, tehát ilyen vakációs tervek. Az index finger az a mutató ujj, tehát ezért mondja, hogy on point, a tárgyra tér, mint a mutató ujj, mert ez a pointer finger angolul, de te csak a középső ujjat fogod kapni, prostatavizsgálat, mert a prostatavizsgálaton, hát szóval így nézik meg, hogy van-e valami baj. Ez is egy érdekes sor egyébként, hogy lehet ennyi fanom, és mégis izzadok. A fan az angolul rajongót is jelenthet, illetve mint ventilátor, így nyer értelmet az izzadás. Nyilván, hogyha nagyon sok ventilátora van, akkor mégis hogy izzad, valamint, hogyha úgy értelmezzük, hogy nagyon sok rajongója van, akkor pedig az izzadást vehetjük úgy, mint stressz, mint érdekeltség, tehát hogy nagyon sok ember van, aki kiáll mellette, nagyon sok ember van, aki támogatja, mégis azon izzad, azon stresszel, hogy mi lesz, hogyha ezt csinálja, mi lesz, hogyha ezt mondja, mi lesz, hogyha azt mondja. Ezt nem kell szerintem nagyon magyarázni, ez az angol liar, liar, pants on fire kifejezésből ered. Handsome and flyer az azt jelenti, hogy egyre jóképűbb és egyre vagányabb lesz, ahogy telik az idő, itt magára gondol. Ez alatt elájulnak a nők tőle, amikor szórólapokat osztasz. És a passing out, itt ez jelenti azt tulajdonképpen, hogy elájulnak a nők, és ugyanígy a passing out jelenti azt is ebben a sorban, hogy kiosztod a szórólapokat. Ami körbe megy, az vissza is jön. Itt igazából a karma van központban, illetve nyilván a láncfűrészen is így megy körbe a lánc.
bocsánat, végig kellett engednem a cheesecake adlib miatt. Először is mondja, hogy 'cause I make bands, de előtte megemlíti Didit. Didinek volt 2000-től 2009-ig egy ilyen sorozata, hogy Making the Band, bandákat mentorál tulajdonképpen. És a 2002-es évadban 5 mérföldet kellett sétálniuk a résztvevőknek, igazából azért, hogy Didinek sajtortát vigyenek. Na jó. Ez zseniális. Richard Ramirez egy sorozatgyilkos volt, akit elektromos székkel akartak kivégezni, mondjuk ez végül aztán nem jött össze. Ez tulajdonképpen a Give Me the Chair-nek az értelmezése, hogy adjatok egy széket, illetve nyilván mivel előbb mondja is, hogy my lyrics never sit well, tehát nem ülnek jól a sorai, a szövege nem ül jól, ezért kell, hogy adjanak neki egy széket. Később megemlíti, hogy paraplegic, ami deréktől lefele egy béna, mozgássérült, kerekesszékes embert jelent, és ezért is kell neki a szék. Itt az utolsó soron kívül nem nagyon kell elemezni semmit, tehát hogy nyilván most magyarra lefordíthatnám, de nem elsősorban nem ez a lényege ennek a csatornának, szóval ezzel most, hogyha nem haragszotok, nem fogok bíbelődni. Nagyjából minden egyértelmű. Az utolsó sor, ami kicsit összetettebb, get the shaft, az azt is jelenti, hogy rosszul kijönni valamiből, különböző vulgáris szervekre, emberi testrészekre utal. A shaft, mint kormánytengely, az a steering columnhöz, vagyis a kormányoszlophoz kapcsolódik egy autóban, úgyhogy ez az egész összefüggés az így egy ilyen autónak a belső működésének a metaforája. Evil half of the bad meets evil. Tehát itt tulajdonképpen elmondja, hogy a Bad Meet Evilből, ami Royce-nak és M-nek a duója, tulajdonképpen ő nem a bad, hanem az evil, és bad, az pedig Royce the 5'9". Gangsta Bitch az Apache-nek volt egy 1992-es száma. I need a gangsta bitch. I want a gangsta bitch, yo. I want a gangsta boogie with my. A stack chips az pedig azt jelenti, hogy halmozza fel a pénzt. You better get a half eaten Cheeto. Az pedig a chips metaforájával viszi tovább az egészet. Ugye chipeket stackkel, mint mondjuk a kaszinóban a kis zsetonok, mint pénz, vagy a chips, mint chips. És a Cheeto is egyfajta chips, és azt mondja, hogy ő amíg stackeli a chipseket, addig neked, vagy mindenkinek tulajdonképpen egy félig megevett Cheetója van csak, tehát fel sem érnek hozzá mások. Mike Tyson, személyesen. Az eliminate, azt lehet úgy is hallani, hogy eliminate, tehát egy limonádé, ami azért érdekes, mert itt később azt mondja, hogy in other words, I Minute Maid them. A Minute Maid pedig egy limonádékat gyártó cég. Az a baj, itt megint az a helyzet, hogy csak fordítani tudnék a nagy része a szövegnek, az itt nincs sok kétértelmű vagy elemezendő dolog. Egyedül talán, ami mondjuk említésre méltó, és nem írtam fel, az a Vanilla Gorilla, tehát hogy hát mint a rap szakmában ő igazából egy fehér gorilla, mert nyilván a gorillák többsége fekete. És amiért megállítottam az az, hogy azt mondja, hogy a te 100%-od az ő 1%-ának az 5-öde. Szóval, hogy nagyon más szinten van mindenki, mint ő.
pull them on the toilet while I got a trailer full of money and I'm paid it full. I'm not afraid to pull them. Man, stop. Look what I'm planning. I hope everybody having a good day. Na még ezt meghallgatjuk. Nem, ezt meghallgatjuk, utána nem akarok közbeszólni. Az utolsó két sor az Chris D'Eliának, egy amerikai humoristának az Eminem paródiájából származó kis sorocska. Look what I'm planning. I'm planning to do all this while you're panicking and you're looking and staring at mannequins. I hope everybody accomplish something significant. Nyugodjék békében, Juice WRLD. Accomplish anything significant, don't be discouraged. Just aim to accomplish something significant tomorrow. Sok jóra viatta volna, szegény. And so on. Szörnyű. Szörnyű egyébként, hogy milyen dolgok történnek a hip-hop világában, meg ugye az egész világban. I hope and I pray that you get through it and just De know that főleg you a do have the hip-hopban. strength to get through whatever the fuck you're going through. Ilyenek No megtörténhetnek. matter what it is. Jó, szóval, remélem tetszett ez a videó, srácok. Továbbra is buzdítanálak titeket, hogy az összes videóm alá, de e videó alá is nyugodtan kommenteljetek, mondjátok el a véleményeteket, hogy milyen volt, mi volt a jó a videóban, mi volt a rossz a videóban. Lájkoljátok, diszlájkoljátok, hogyha nem tetszett, iratkozzatok fel mindenképpen, és nézzétek meg a többi videót. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és figyeltétek, néztétek a videót, remélem tetszett. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!